bemutassam ezt a kislegényt. Nagyon Nimród Marcell házáról érkezett ide közénk, 8 éves, a helyi alapiskola diákja. Mesét már csecsemő korában hallgatott, mely nagyon magával ragadta a kislegényt. Az Ipói Arnold népmesemondó és a Tompa Mihály vers és prózamondó versenyek résztvevője és kategóriájának a győztese. Ebben az évben a Magyar Televízió és a Kossuth Rádió által meghirdetett nagy mesemondó verseny mesemondói közé is bekerült. Budapesten hangfelvételre rögzítették az általa mondott meséket, melyeket hamarosan majd a rádióban meg fognak tudni hallgatni. Nimród azért szeret mesélni, hogy az emberek arcára mosolyt hozzon, tudjon varázsolni, és néhány pillanatig elfeledjék gondjaikat. Hölgyeim és uraim, fogadják tehát sok-sok szeretettel és egy nagy tapssal, buzdítással az itt mellettem álló Nanyó Nimródot. Nimród, tiéd a szó, itt a mikrofon, tessék! Én kívánok mindenkinek! Nem viccet fogok mondani, hanem találós kérdés. Feketében kezdődik, feketében végződik. Mégis kéknek mondjuk. Mi az? Feketében kezdődik, feketében végződik. Mégis kéknek mondjuk. Mi az? Senki? Hát a Duna! És most szavalnák, kezdem a végtelen mesével. Valamikor réges-régen élt egy gőgös, büszke király. Kitalálta, hogy nagyon szeretne mesét mondani. Kihirdette az országába, ki neki 3 évig egy húzomban mesél. Annak adja a felebirodalmát. Nagyon vágytak a felebirodalomra. Grófok, hercegek és másféle nagyobb urak elmentek szerencsét próbálni. Úgy gondoltak, mesélnek ők a királynak. De az egyik sem vitte 2-3 hónapnál tovább. A király meg nem kegyelmezett. Irgalmatlanul karóba hozta fej mindegyiknek. Volt egy szegény ember, annak egy fia. Nagyon ravasz fiú volt, és azt mondja: édesapám, elmegyek, mesélek én a királynak. Hova lennél te gyerek? Hát nézzél csak a várfalára, hány ember felszáradott, sehova nem menni. A legény mégis elment, és jelentkezett a királynak. Főséges királyom, életem, halálom kezedbe ajánlom. Jöttem szerencsét próbálni, mert nagyon hosszú mesét tudok mondani. 3 évig is eltart, te gyerek! 33 évig is főséges királyom. No jó, felebirodalmam megkapod, ha tényleg tudsz 3 évig mesélni. No, kezdheted is. A legény bement, leült, és mindjárt hozzákezdett. Hey, nagyon régen volt az, mikor a maga birodalmában olyan nagy magtárt építettek, hogy annak a fala 1 méternél is szélesebb volt. Azt a magtárt meg teli rakták búzával. Egy kis hangya észrevette. Fúrta, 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 fúrta a falat, fúrta, fúrta, fúrta. Add abba, te gyerek! Hát főséges királyom, azt a nagy vastag falat nem lehet olyan könnyen átfúrni. Fúrta a kis hangya, fúrta, fúrta, fúrta. Hadd abba, te gyerek! 1 évet elengedek, csak mondd tovább! Kifújta. Bebújt, beleteszem búzát, kibújt, vitte a hangyabolyhoz. Visszament, bebújt,
Felvette a második szembúzáját, kibújt, vitte a hangyabolyon. Megint visszament, bebújt, felvette a harmadik szembúzáját, kibújt, vitte a hangyabolyon. Hadd abba! Látom, már nagyon ravasz gyerekkel van dolgom. Nem mesélj tovább, fele birodalman megkapod. Így gazdagodott meg a szegény gyerek. Üzent az édesapjának, az is eljött hozzá. Így ők lettek az urak. És most jönne a másik mesém, a rosszasszony elleni orvosság. Hol volt, hol nem volt? Talán igaz is volt. Volt egyszer egy szegény ember. Gyűjtögette össze a pízit, hogy lehetne magának egy bornicskát. Hisz tehenkön volna neki, de annyi píze meg nem volt. No, csak azért is összerakosgatott egy kis pénzecskét, és elindult a vásárba. Ahogy beér, látja otten a szerencsejátékot. Itt a piros, hol a piros. Nézegeti. Hű, de jó volna, ha nyerne. Akkor vehetne tehene. Ha olybá kis tehén volna is, hogy azt majd nevelgetni. Azt a csepp összespórult pénzecskét addig rakta, míg a végén mind elvesztette. Hát jaj, te meg jaj, mit szól most az asszony? Hát ő is sajnálta a pénzt, de ő haza nem mehet, mert őt az asszony megeszi. Elindult befelé a városba. Megy, és beugrik az ibolyba. Ahogy megy, lecsüngetett fejjel, egyszer fölkapta a fejét, és olvassa. Jó szív patika. Hű az áldóját, ez nem is bolondság. Bemegyek ebbe a patikába, és veszek az asszonynak orvosságot, hogy jobb szíve legyen. Bemegy. Adjon Isten jó napot, patikus úr. Mikor? Hát én rosszasszony ellen kérnék orvosságot. Mit kér, bácsika? A rosszasszony ellen kérek orvosságot. Oda lép a patikus. Lesújt az mindennek. Innen is egy marha nagy pofon. Onnan is egy marha nagy pofon. No, bácsika, vigye haza. Ha az asszony megbetegszik, akkor használja. Hazamegy. Kérdezi az asszony. No, ember, hol a bornyú? Jaj, asszony! Elmondja, hogy jár. De ne veszekedjél rá, mert nekem olyan bánatom van, hogy alig mertem hazagyűlni. Az ibolyba akartam ugrani. Hegy az asszonyt elöntötte a méreg. Felszegedett, mint a veszedelem. Az ember egy darabig hallgatta, mert tudta, hogy bűnös. De már nem állhattam. Egyszer eszébe gyűnt, én vettem orvosságot a patikába. Hely, megsújtotta az asszony, pont úgy, hogy őt vágták pofon. Az asszony fölfordult. Amikor Jézus tért, gondolja, no, jól lesz befogni a számot, mert ez a hülye képes lesz betörni a képemet. Hát így éldegéltek tovább. Az ember örült, nevelgették a csirkéket. Amikor a csirkék megnőtek, gondolt egyet az emberre. Hű, de jól bevált ez az orvosság. A patikus meg kéne jutalmazni. És nem is fizetett érte semmit sem. Vitte a pár csirkét a patikusnak. Adja Isten, patikus úr! Mi árakban, bácsika? Hát én jöttem megköszönni a rosszasszony elleni orvosságot. De még az egyik megmaradt, csak az egyiket használtam el. Helyre húzott a patikusnak egy marha nagy pofon, amin ő csak bírt.
Na itt van Patikus úr. Ha majd valaki kér, akkor használja. Ott hagyta pár csirkét is a Patikusnak. Nézetten nagyot a Patikus, mert erre nem számított, hogy vissza kell a pofon, ahonnan indult. Hát ennyi volt, mese volt, talán igaz is volt.